Ugye tudja, hol találja Magyarország leghangulatosabb presszóját? A Retro Rádióban. Ez az egyetlen presszó, ami nyitva tarthat este 8 óra után. A mai vendég... Egészen pontosan a mai vendégek. Popper Péter és Sipos Tamás, szevasztok! Szép jó estét kívánok, sziasztok! Jó estét! Jó estét! Sziasztok! Az első kérdés, hogy van-e ennek a formációnak bármilyen neve? Mert Popper Péter már volt vendég Tomi bátyjával, Sipos Petivel, akkor az volt a Balkon Fanatik. Igen. A Balkon Fanatikkal Sipos Tomi is néha fellép, de hát nem tudom, hogy te tagja vagy el a csapatnak. Csak műsort akarnak, akkor visznek engem, ja, is. Értem. Hát nem vagyok állandó tagja, de mondjuk mondhatjuk úgy, hogy állandó vendége, igen. Mm-hmm. Viszont hát ugye a Péter játszik az én saját zenekaromban is, aminek ilyen, ugye talán a nyáron volt egy koncert, amikor Sipos Tomi és a Izék nevet raktuk be, hirtelen nem nagyon tudtuk megfogalmazni, mi legyen a neve, úgyhogy ez lett a neve, Sipos Tomi és a Izék. És akkor most a Peti, Popper Peti egyedül lesz Izék? Ő az Izék. Most a Izék. Csak Izék. Ez az akusztikus Izé. Tehát ez így sok mindentre rá, sok mindent lesz. Ez így szép. Igen, így szép, ahogy van. És egyébként Sipos Tomi is volt már vendége ennek a műsornak, szintén a bátyád, de hol van egyébként a Peti? Miért nem jött el? Hát sajnos egy temetése van egyébként vidéken, vagy volt, úgyhogy sajnos ezért nem tudott jönni most. Részvétünk. Köszönjük. Viszont azt ígértem én a hallgatóknak, hogy nőnap alkalmából meglepik a hölgyeket élő zenével, úgyhogy Popper Peti be is hozta a kis billentyűjét, mindenki hozott saját magának mikrofont, és azt is ígértem, hogy olyan dalokat fogtok ti előadni, ami a női szíveknek, női lelkeknek kedves. Létezik-e olyan, hogy női zene? Hát női tehát zene? Ami kifejezetten a hölgyeknek szól. Hát szerintem a férfiak nem nagyon merik beismerni, amikor érzékenyülnek egy olyan dalra, és akkor elmondják, hogy ez csajos, holott rengeteg olyan dal van szerintem, amire szégyen, nem szégyen, azért mi magunk férfiak is el tudunk érzékenyülni. Mondj egyet. Halál a májra. És kérték. Szerintem nagyon fontos, hogy ki adja elő, és kitől kapják azt a bizonyos dalt, és az hogy van becsomagolva. Attól lesz egy dal szerintem női, vagy unisex, vagy bármi. Nem a dal önmagában az, ami meghatározza a nemiséget, vagy hogy ki a célcsoport, hanem szerintem az előadó. Úgyhogy nem véletlen választottál bennünket szerintem. Nyilván, hát akartam egy szép fiút, meg egy másikat. Tehát... Szép fiút, meg egy... Ugye csak a Tomi ért rá. Egyből magamra vettem a szép fiút, köszönöm szépen. Hát ezt így osszátok be magatok között. Hát már én elosztottam gyorsan. Viszont akkor, amikor ez ember dalt ír, hát mind a ketten írtatok már dalokat, akkor biztos elképzel magának valakit, aki hallgatja, vagy majd csápol a koncerten, hogy olyan van, hogy a szerző elképzel, hogy ez most nem tudom, a hölgyeknek szól, vagy róluk szól. Az, hát hogy róluk szól, az igen. Róluk szól de hogy nekik adat. Szól. Aha. Hát valahol nekik szól ez, nem mindig, mert hát azért legtöbb esetben azért a dalok általában az emberi kapcsolatoknak valamilyen formájáról szólnak, vagy de legfőképp a szerelemről, és hát az... Jó, de van, amikor két férfi összekacsint egy presszóban, és kibeszéli a csajokat, tehát vannak ilyen dalok is. Van egy-két, igen. De te nem ilyeneket fogtak most hozni. Nem, most csodálatos romantikus dalokat. Így van. Jó, próbáljuk ki a hangszereket, mielőtt belevágunk, jó, hogy egyáltalán megszólalnak-e, nehogy aztán a zongor egy gyönyörűen szól. Mikrofonok szólnak, Peti mikrofonja is szól. Annyit szeretnék elárulni most a kedves hallgatóknak, hogy egy ilyen indító posztot szoktunk mindig kirakni egy fényképpel a Retro Facebook oldalára. Ezt most nem tettük meg, mert úgy döntöttünk, hogy már az első dalt, amit ti itt élőben fogtok játszani, élőben közvetítjük a Retro Rádió Facebook oldalán. Ezzel is kedveskedünk a hölgyeknek, és majd ezen poszt alatt és videó alatt várjuk a hozzászólásokat. Egyfajta ilyen extra kívánságműsor. Tehát, hogyha van olyan dal, amiről esetleg a hölgyek, de a férfiak is nyugodtan beleszólhatnak, úgy gondolják, hogy ti azt erőt tudjátok adni. Tomi képes elénekelni, Peti képes eljátszani. Itt szökül az orvot. Akkor azt nyugodtan írják meg, vagy hogy mit hallgatnának szívesen. Van-e nekik olyan dal, ami a hölgyeknek, ami a szívüknek a legkedvesebb, és akkor ezek közül megpróbálunk majd válogatni, jó? És akkor egyfajta ilyen üzenős kívánságműsor lesz, tehát ilyen nőnapi különkiadás. Az első dalt viszont hát ugye értelemszerűen még nem tudjuk a hallgatókra bízni, viszont ebben a pillanatban bekapcsoljuk a kameráinkat, tehát hogy mostantól nem csak a Retro Rádióban lehet hallani, hanem a Retro Facebook oldalán is lehet minket nézni. Hát megpróbáltuk úgy beállítani a kamerákat, hogy én ne takarjam ki a zenészeket, hát főleg rátok állítottuk. Értelemszerűen minden egyes megszólalás után majd zenélni fogtok, nem mindegyiket közvetítjük a Facebook oldalon, de ezt most mindenképpen, jó? Mit fogunk elsőként hallani?
egy nagyon nagy kedvencünk, és szerintem nem vagyunk ezzel egyedül, remélem legalábbis, hogy a kedves hölgyeknek így nőnap alkalmából. És az oltánoknak ne felejtsük el, hogy nekik is szóljon ez a dal. Egy tűnyugi rockband dal, szeretném, ha szeretnél. Erről szól majd a dal. Tessék, parancsoljatok, tietek a pálya. Hogy hívsz-e holnap, nem tudom, hogy jössz-e holnap, de szeretném, ha szeretnél ma még. Nem tudom, hogy látsz-e holnap, nem tudom, hogy lesz-e holnap, de szeretném, ha szeretnél ma még. Ha nézhetném, ahogy elalszol, ha itt lennél, mikor ébrednék, ha mégis másképp lenne, és én már nem leszek benne, legyen szép, legyen úgy is szép. Akárhol és akármerre vezessen a jó szerencse, és segítsen, segítsen az ég. Minden ajtó titokra nyílik, tudnánk a jelszót, be sem léphetnénk. Nem tudom, hogy hívsz-e holnap, nem tudom, hogy jössz-e holnap, de szeretnék, ha szeretnél ma még. Nem tudom, hogy látsz-e holnap, nem tudom, hogy lesz-e holnap, de szeretnék, ha szeretnél ma még. Mint ha már ha semmi beszédülnék, szeretném, ha szeretnélek még. Álmok elfogyóban, lábnyomok a tiszta hóban, de szeretném, ha szeretnél ma még. Napok, évek elfutóban, lábnyomok a tiszta hóban, de legyen szép, legyen úgy is szép. Ha nézhetném, ahogy elalszol, ha itt lennél, mikor ébrednék. Nem tudom, hogy hívsz-e holnap, nem tudom, hogy lesz-e holnap, de szeretnél, ha szeretnél ma még. Nem tudom, hogy látsz-e holnap, nem tudom, hogy lesz-e holnap, de legyen szép, legyen úgy is szép. Mint ha már, ha semmi beszédülnék, szeretném, ha szeretnélek még. Nagyon szeretnénk, puszíjuk a nőket innen is. Ez az Abaházi Presszó Abaházi Csabával. A mai vendég Sipos Tomi és az Izé? Jó, és mondani? Az Izék. És az Izé. Ez a kedves. Munkanév, ez munkanév. Nem, Popper Péter és Sipos Tamás. Nőnapi különkiadása van ma az Abaházi Presszónak. Gyönyörű, szép, szerelmes, vagy hát a női szíveknek kedves dalokkal. És a tök érdekes, ami az imént szólt, ugye a Különben dübe jövünknek a főcímdala, hogy a nők általában, ez egy tapasztalat, de majd ti is elmondjátok, hogy szeretik az ilyen rossz fiúkat, mint a nagy darabokat. Mint a Tomi, igen. Mint például a Bud Spencer, meg a Terence Hill. Egyébként most itt vannak. Itt ketten, van, igen. Tehát kicsit még hidrogénezzünk a Peti haját. Igen, hát Terence Hill-t te jól hozod. Igen. Kicsit még hízol. Nem, megérte jönni, végre valaki azt mondta, hogy kicsit hízzak, ne fogja. Hát akkor, akkor jobban hasonlítanál, igen, vagy akkor igen. Talán hasonlítanál Bud Spencerre. Összes filmjét. Az első dallal már megalapoztátok a hangulatot. Nagyon sokan írják, hogy a kedvenc daluk, vannak akik elfogultak Tomi hangjával kapcsolatban, nekik most jött meg igazán a nőnap. Nektek mit jelent a nőnap? Kezdjük Petivel. Hát figyelj,
igazából tiszteletbe tartom ezt az ünnepet, de én nagy nő tisztelő vagyok, tehát hogy én az év minden napján próbálom a körülöttem lévő hölgyeket hogy úgy mondjam, lájkolni mindenféle tekintetben. Tehát nem csak ez az egy nap, amikor az embernek figyelmesnek kell lenni, de nyilván ez is ki van élezve arra, hogy a drága nők nagyobb figyelmet kapnak, mint a hétköznapokban. Hát én mindenkinek azt kívánom, hogy hétköznapokban is legyenek úgy tenyerükön hordozzák őket a férfiak, mint ezen a napon. Hát én abban bizony, hogy ha más nem, akkor legalább ezen a napon tényleg így van. De hát mindegy, ez egy jó alkalom arra, hogy összeszedjünk csokorba egy csomó szép dalt, és énekeljünk nekik. Tomi? Hát kérlek szépen, én három nővel élek együtt, úgyhogy tulajdonképpen folyamatos nőnap van az év minden napján. És a feleséget tud róla? Igen, ő az egyik. A másik a lányom, és most beújítottunk egy lánykutyát, úgyhogy most tulajdonképpen már így vagyunk. És van egy másik fiú kutyámmal egy kicsit így az ivar arány egy kicsit megborult. De attól a viccet félretéve abszolút adom, amit a Peti mondta, hogy én nem szeretem úgy külön kiemelni, hogy egy nap ugyanez, mint a karácsony is, hogy oké, hogy egy csomó minden más egyébről is szól a karácsony, de nem csak azon napon kell normálisnak lenni, meg jó fejnek lenni. Ugyanígy vagyok a nőkkel is, hogy ez nem a március 8-nak a kérdése, hanem tényleg úgy, hogy tényleg a Péter is mondta, hogy ezt próbáljuk azért tartani az egész évben, még ha nem is nagyon sikerül. De például virágot azért vesztek? Kik azok, akik, igen, tehát mennyire szűk a kör, vagy mennyire tág a kör, akinek ilyenkor ajándékot adtok, illetőleg milyen az ajándék? Én pont most vettem akciós volt az egyik boltban. Tehát csak a feleség, édesanyja, gyermek esetleg, tehát szűk rokonság, vagy kollégák? Nem, mert ez jelen pillanatban helyrajzi kérdés egyébként, meg karantén kérdés is, hogy hova mehetsz, hova nem, meg beszéljük hova általánosságban. Mozoghatsz. Nekem van két lányom, az egyik Brüsszelben él, a másik Budapesten, a Lilinek, aki itt a harmadik kerületben lakik, neki vittem virágot. De mit, a szüleim Győrben laknak, úgyhogy anyukámat csak telefonon tudtam hívni, illetve most küldök neki puszit, mert tudom, hogy hallgatja a rádiót, úgyhogy szia anyu, meg itt vagyunk, és gondolunk. Csókoltatjuk őt is, és boldog napot, így van, anyu. De mi így a családon belül tényleg nagyon jó, a testvérem is nővérem van, tehát őt is csak felhívni tudtam, ő is Győrben van. Tehát így nem volt ilyen virágfutás szolgálat, hogy most szerte az országba, hiszen volt három feleségem is, őket sem üdvözöltem így utólag, hogy mindenkinek, de ettől függetlenül szeretettel. Ezért volt három, mert hogy nőnapot mindig elfelejtettek. Nem, sose felejtek el ilyeneket. Nem, én azért szoktam figyelni, tehát hogy én a hétköznapokban is megpróbálok úgy hozzáállni a hölgyekhez, hogy ez nekik is jó legyen. Tomi, hány szál virágot vettél ma? Óvatosan adtam el, az sajnos mire lejutott a virágboltba, addigra már kifosztották, és hát a szegények... De rossz duma ez, egy virágboltot sosem fosztanak de ki. Most igen, mindig van valami. Mert mindig holnaptól bezárják őket, és ezért most szerintem olyan óvatosan tartalékolt a kerebe. De természetesen gondoltam, és most ugye a Peti egyházban lakik édesanyámmal, úgyhogy úgy is találkoztunk, hogy még előtte a mamát is megköszöntöttem még egy kisebb ilyen kis csokor virággal. De hát nem is erről szól, itt inkább én azt gondolom, mint minden más ilyenben a szándéka fontos, nem az, hogy most mekkora virágot viszel és milyen értékben. Úgyhogy ezt találtam ott elültetve a szomszéd kertjében. De és virág az ajándék nőnapokkor? Hát általában igen, meg hát én magam is beöltözöm ilyenkor egy szexi dresszbe, és bevágom magam az ágyba, és megnézek egy sorozatot. Ilyenkor tiszta aktétát veszem, nem? Új zoknit veszek ilyenkor. Mindig. Na látni, kedves hölgyeim, hát ezért hívtuk ezeket a nagyszerű úri embereket. Hát, tudtuk, hogy ennyire kedvesek, és ennyire szeretik a hölgyeket. Panelmacsók, ez egy új kép. De egyébként ez nem véletlen, tehát a párosítás, hogy hoztunk egy viszonylag normálisan gondolkodó és kommunikáló ember, és hát itt a Péter. És hát itt van a fene gyerek, a Tomi. A fene egye meg a pofáját, ja. Viszont sokan írták, hogy jó lenne, ha Peti is énekelne, és nem csak vokálozna. Így lesz most nem olyan soká, ha te is akarod. Mit hozol nekünk? Mit adsz? Hát most a következő dal egy nagy személyes kedvenc, egyébként a Nothing Here, a Sztárom a párom című filmnek az egyik betét dala. Elvis Costello dolgozta föl abba a dalba, de ennek volt olyan verziója is, amit Máté Péter feldolgozott, és ő írt rá szöveget. Én ennek a kettőnek egy keverékét játszom, egy saját verziómat, úgyhogy most ez a... Tehát félig fogom csak érteni a szöveget. Igen, de az nem amiatt van. Viszont ha már itt tartunk, akkor hadd mondjam el, hogy én meglehetősen szentimentális vagyok, tehát nekem a Nothing Hill például az egyik kedvenc filmem. Én nagyon szeretem az ilyen romantikus vígjátékokat.
szoktam könnyezni is. Hát nem biztos, hogy ezen a filmen, de, de én nagyon szeretem a... Kb. Én is ilyen tökös rocker vagyok. Megvan az a pillanat, pillanat, amikor, amikor az is... Na hát így vagyunk mi együtt, kedves hölgyeim, és akkor most Popper Péter fog énekelni. Belevokálozol? Nem, én csak nézem, el nem rontanám. Ezt most nem közvetítjük a Facebookon, csak a rádióban lehet hallani, de lesz majd még olyan pillanat természetesen az est folyamán, amikor bekapcsoljuk újra a kamerákat. Amit az előbb nem mondtam, hogy természetesen az elérhetőségeink mindegyike él, tehát SMS, Viber és telefonszámunk 0620-22-22-122, de az iménti kis videónk alatt gyönyörű szép dal alatt kommentben várjuk a hozzászólásokat. Ha esetleg van olyan dal, olyan kedvenc dal, amiről azt gondolják a hölgyek, hogy jó lenne ma meghallgatni élőben itt az Abaházi Presszóban, akkor írják meg az előadott a dal címet, és hát a jelenlévő két úriember pedig megpróbálja majd elővezetni. De akkor most Popper Péter énekel, szól az ő. Szívemben lopta hangszavát, ha látom kedves mosolyát, úgy érzem táncol a világ, minden olyan szép. Egy újabb álom tükret áll a bánat boros hajnalán, amikor gondok törnek rám, körtem minden oly sötét. Jelenti mindazt, ami jó, miatta születik a szó, ökös boldogság, hogy itt vagy én velem. Ő ad, amit suttognak a fák, a csend a meghitt éjszakák, számomra több, mint a világ, a mindenem. Ki mindig oly boldog és vidám, nekem is ad majd jó kedvet talán, hisz el nem hagyom én őt soha már. Ő csak velem élvezi az életet, valóra válik majd a képzelet, bárhol is legyen szívem rád talál. Ő a fény a dombokon alán, az élet legszebb titkatán, az erős kézzel írt szó a bont után. Ő szívemben loptam mosolyát, én le sem várom a szavát, nélküle üres a jövő, számomra nincsen más, csak ő. Ő, ki mindig oly boldog és vidám, neked is ad majd jó kedvet talán, hisz el nem hagyom én őt soha már. Ő csak velem élvezi az életet, valóra válik majd a képzelet, bárhol is legyen szívem rád talál. Ő a fény a dombokon alán, az élet legszebb titkatán, az erős kézzel írt szó a bont után. Ő szívemben loptam mosolyát, én le sem várom a szavát, nélküle üres a jövő, számomra nincsen más, csak ő. Csak ő. Ez az Abaházi Presszó Abaházi Csabával. A mai vendég Popper Péter és Sipos Tamás. Hello, hello. Hello, napi különkiadás, gyönyörű szép dalokkal. És Peti azt kérdezte, hogy hát írnak-e valamit a hallgatók? Hát melyikkel kezdjem, SMS vagy a Facebook hozzászólásokkal? Kedves. De csak jót léci. Nem vagyunk rosszra felkészülve. Úgy kezdődik, hogy basszus, tehát hogy valószínűleg játszottál basszus hangokat. Igen. Basszus Peti, potyognak a könnyei, írja Andrea. Jaj, itt az előző az ő című dallal kapcsolatban. Abi Csabi, anyukádnak kívánunk boldog nőnapot és jó egészséget. Egyiptomi, Hollandia, ez az aláírás. Abi Csabi. Nagyon szépen köszönöm. Nem rossz.
Annyira szép ez a dal, ezt még korábban, amikor a Tomi énekelt a TRB dal alatt, kérlek, adjátok le sokszor, nagyon sokszor, hát ha gondolod, elénekelheted még hát egyszer. Akkor még egyszer legyek. Hát ha most jól is el tudjuk. Hát, most mondom, hogy igen, csak most jól. Igen. Most az SMS-ekből szemeszten, tehát hogy nem fogok minden SMS-t felolvasni, mert itt ülnék reggelig, de nagyjából ez a halom, ami jön. Rosszat nem írnak, tehát na, amúgy sem olvasnám, de rosszat nem írnak. Üdv Fehérvárról, gyönyörű dalokat énekeltek. Nagyon szépen köszönjük, szép estét mindenkinek. Azt nézem, hogy főleg a hölgyek írnak, tehát leginkább a hölgyek köszönik meg ezt a lehetőséget, hogy hallgathatnak hát titeket. Nem, különben mi is köszönjük, hogy itt lehetünk. Egyébként a zenészeknek ez egy alkalom a nőnap, mert tudom, hogy szilveszter az például egy extra, gyereknap egy extra, tehát vannak extra alkalmak. Igen, de ha most, ha nem lenne pandémia, akkor a nőnap, akkor szoktak lenni extra fellépések? Több buli van? Volt, igen. Gondolom, főleg a Petinek, igen. Hát nem? Nekem nem. Most a Facebook feldobta így az emlékeket, tudod, és én minden március 8-án női napi buliba játszottam, mindegy, az hétfő, kedd, vagy milyen nap elsik, akkor én valahol mindegy, az elmúlt 6-7 évben valahol zongoráztam és énekeltem a hölgyeknek. És abszolút nem a zsebedben turkálva, de hogy ilyenkor lehet kiemelt gázsit kérni? Ja nem, az már megszűnt, nem? Én mindig kiemelt gázsit. Nem akartam ilyen ebbe különbségeket. Viccet félretéve nincs ilyen. A nőnap nem ezért jó, hanem azért jó, hogy a nőnap kedden is nőnap. Tehát ilyen szempontból. De például egy zenekarnak? Hát te, inkább egy ilyennek. Főleg ez ilyen. Egyszer mondták, hogy volt itt egy zenekar, még nálatok is rosszabbak voltak. Szóval, hogy... Ha valaki nem tudná, Sipos Tomi az Irigy Hónagy Mirigy, és a Sing Sing frontembere, plusz a Jattos Tomi trió. Most már annyian sikeres. Triónak a frontembere. Szóval, hogy volt, egyébként nekünk is szoktak volt lenni ilyen nőnap környéki buliaink. Hát most nem gondolom, hogy amiatt hívtak minket, és hát lehet, hogy hívtak egy ilyen kedves trubadurt, mint a Peti, és akkor utána egy nem ért a humor Vastag Csaba nem ért rá éppen. Úgyhogy, hát ja, azért voltak, igen, talán már nem is emlékszem, olyan rég volt. És az oké, hogy mondjuk a Popper Petinél van nőnapi műsor, tehát elképzelhető, hogy ilyenkor más dalokat játszol, bárhol is lépsz fel. De például egy zenekar esetében meg lehet változtatni az általános műsor csak azért, mert mondjuk nőnap van, vagy bármilyen másik alkalom? Hát nézd, azért a mi repertoárunk azért erősen a humorra épül, legalábbis szeretnék azt írni, hogy igen. Ez a cél. Szóval nehéz ezt. Legalább ti ezt érzitek, ez jó? Voltak már ilyen kérések, hogy játszatok mondjuk, mit tudom én, inkább mulatós jellegűt, vagy mit tudom én, mexikói, van egy pár olyan jellegű, ilyen latinos paródiánk is, hogy volt, amikor az volt mondjuk egy céges bulinak a koncepció, hogy valami latin volt, akkor volt, hogy tudtuk változtatni, de alapvetően azért nem tudunk eltérni, hiszen hát vannak jelmezeink, amiket viszünk, és hogyha most hirtelen ott kitalálják, hogy most legyen egy nem tudom milyen, akkor nem biztos, hogy tudunk egy jelmezt hozzá. Jelmez nélkül meg felesleges előadni. De ti ugyanazt adjátok mindig. Hát szinte, ugyanazt a raktipet, ugyanazt a magas színvonalat. Ugyanazt igen, adjátok értelek, mindig. Értelek, igen. Jó. Azt kérik, hogy játsz valamit, Tomi, vagy énekelj valamit, Tomi, a saját lemezedről. Neked van saját lemezed? Kérlek szépen, igen, most már egy éve megjelent. Fogadjuk, valamelyik rokonot írta, hogy ez, és mondd már be, légy szíves, a lemez címét, és hogy hol lehet kapni. A jelenlét című lemezt? Igen. Szóval lehet kapni, van a webshopban. Szóval, de egyébként, hála Istennek, hogy ez a szólólemez is egyébként pontosan ezt is szerettem volna mind magamnak, mind akik engem ismernek, vagy uram bocsánat, szeretnek is megmutatni, hogy azért nekem van egy olyan oldalam is, nem csak a marhaságról szól az életem, és hát van rajta jó néhány szerelmes dal is, úgyhogy itt az ő című dal után egy ő is című dal. Most nagyon rátettél, hallod? Hát átkötök. Tehát nagyon túlszárnyaltad most a Petit. 35 fokon kötök, mint az ipari ragasztó. Szóval, hogy... És ez egy saját dal? Ő is? Hát ez most már úgy érzem, hogy igen, egyébként egy Vámos Zsolt Horváth Attila szerzemény, és egy Maraton nevű zenekarnak a dala a 90-es évekből, és ez egy meg nem jelent dal, tehát azért így mondhatom, hogy szinte már sajátnak érzem. Tehát a te szóló jelenlét című szóló lemezeden jelent meg először? Így, ahogy vagy talán esetleg a Horváth Attila életmű koncertnek a lemezén, mintha rajta lenne, de azt nem, abban nem vagyok biztos. És a feleséged mit szólt, hogy ő is? Hát ő is nagyon örült. Na, meghallgatjuk az Ő is című dalt. Sipos Tomi előadásában természetesen Popper Peti kísért zongorán, és aztán folytatjuk a beszélgetést rövidesen a Retro Rádióban, az Abaházi Presszóban. Parancsoljatok! Thank you.
A zenekar már nincs sehol, a zene mégis szól. Lassú hullámok a víz fölött, hűvös hajnali hangokból. Buta helyzet volt megint, ahogy ott hagytam egy lányt. Hogy is érthetné, hogy semmi baj, csak az, hogy emlékeztet rád. Ő is úgy néz, ő is úgy nevet, ő is úgy ragyog, ahogy nem lehet. Ő is úgy repül, ő is úgy szabad, ő is úgy szeret, csak éppen nem te vagy. Ahogyan táncolt éjszaka, ugyanúgy volt szép, mint a tükörképnek látszana, amit még összetörhetnék. Ahogy néha átölelt, és már fordult is tovább. Minden mozdulatban láttalak, pedig már nem gondoltam rád. Ő is úgy néz, ő is úgy nevet, ő is úgy ragyog, ahogy nem lehet. Ő is úgy repül, ő is úgy szabad, ő is úgy szeret, csak éppen nem te vagy. Ő is úgy vár, ő is úgy ölel, néha már azt hiszem, őt is képzelem. Ő is változó, ő is hangulat, ő is úgy szeret, csak éppen nem te vagy, nem te vagy. Ez az Abaházi Presszó Abaházi Csabával. A mai vendég Popper Péter és Sipos Tamás, élő koncert, nőnapi különkiadás az Abaházi Presszóban. Fantasztikus hangulatot tudtok teremteni egyébként. Tehát én azt gondolom, hogy ennek a presszónak mindig van egy ilyen egyedi hangulata, de azzal, hogy ti most élőben ilyen szép, szerelmes, érzelmes dalokat adtok, jó lenne otthon ülni és hallgatni, hogy tényleg átjön-e, mert én érzem. Hát jó, kellemes presszó hangulat van, nem? A műsor nevéhez passzoló, de tényleg egyébként, és tudod, az a másik, amit itt közben gondolkodtam, hogy azért ugye az elmúlt egy évben azért viszonylag kevésszer ülhettünk színpadon, meg mikrofon előtt, meg hangszerek előtt, és ez azért annyira, hogy még egy kicsit így fel is turbozza ezt az egészet, hogy annyira jó tényleg az élőzenének a varázsa és a feelingje. De közben már mégiscsak volt lehetőség, hiszen pont a Balkán fanatik, amikor kiáltottak a balkonra, vagy balkon fanatik, balkon, bocsánat, igen, balkonra kiáltatok, kiültetek és ott zenéltetek. Nem tudom, hogy ott van-e direkt visszajelzés, hogy a szomszéd teraszokról, házakból, ablakokból visszaintegetnek, tapsolnak, stb. De leginkább valószínűleg úgy van visszajelzés, hogy írnak az interneten. Hogy ez a visszajelzés, ez bármilyen módon hasonlítható-e ahhoz, amikor tényleg egy koncerten, egy előadáson tapsolnak? Szerintem nem hasonlítható, de legalább valami. Tehát muszáj, hogy valami visszajelzést kapjunk azokból a dolgokból, amiket így csinálunk. Én tegnap például otthonról élőztem egy nőnapit, és ugye hát a kamerámat látom, meg a szívecskéket, meg a tapsocskákat, mert messze van, tehát nem tudom teljesen elolvasni, de azok is... Szemüveg. Köszönöm, Csabi. Menjék közön. Egyébként képzeld el, hogy távolra 120%-osan látok. Tehát igen, most több szóra látom. Te távol 20%-os többet látsz, mint ami ott van. De jó. Képzeld el, közel... Na majd, amikor gázsit kapsz, akkor vedd föl ezt a szemet.
szenvedett. Akkor messziről adunk majd gázsit. Emeltük 20%-ot Petinként. De a lényeg, hogy ezek a visszajelzések nagyon fontosak. Tehát, hogyha ez nyilván egy olyan helyzet most, amire nem számítottunk, de ha már ez van, akkor ez kicsit alkalmazkodni kell, és abból kell főzni, ami jut. És hát most ezek jutnak, és ezek nagyon jól esnek. Én is tegnap buzdítottam mindenkit, és ma is, hogy hallgassanak bennünket, és írjanak, és üzenjenek, mert ezek nagyon fontosak, ezek a visszajelzések, hogy megmaradjon így a lelkünk, kicsit legyen simogatva. Simán megkérdezhetnénk ugye a hallgatókat is, hogy most milyen helyzetben hallgatják, de volt-e nektek az elmúlt egy évben, gondolom hasonló élő bejelentkezésekor, amikor megírták, hogy mit csináltak, miközben hallgatták. Tehát úgy voltak, mint a koncerten lennének, hogy álltak, tapsoltak, csápoltak, táncoltak, vagy mit feküdtek a kanapén és úgy nézték. Hát kérlek szépen, mi például a Mirigyel ezért nem is nagyon csináltunk ilyen streames koncerteket, mert egyszerűen annyira nem azt adja vissza, mint egy rendes koncert hangulat, hogy nem is akartunk ebbe belemenni. Láttunk nagyon jó koncerteket, valóban jól képzett szuper csapatokat, de még az se volt olyan jó. Tehát hiába, tudod, a koncerten azért hiányzik az, amikor így melben nyom a lábdobnak az érzete. Olyan magas labdákat azt, tehát hogyha jól képzett zenekaroknak nem megy, akkor nem csodálom, hogy nem álltatok neki. Egyébként nem véletlenül mondtam, hát jó, mi tudom, hogy mi bénák vagyunk, de nagyon lelkesek. De nem is erről van szó, de tényleg maga az érzés, hogy pont most nem is olyan régen a Petivel meg a tesómmal voltunk egy céges, ilyen zárt körű kis létszámú céges bulin, de már az egy marha nagy élmény okozott, hogy ki volt hangosítva a mikrofon, és hogy szó tudod a hangod ugye a hangfalakon, tehát nem az volt, hogy ott ülsz egy szobában, hogy volt egy kicsi színpad, aminek nagyon igen, még színpad is volt, ilyen nagyon pici. És a közönség is jelen volt, még a kis igen, létszámban és is egymástól távol. Volt reakció, volt tapsolás, volt éneklés, tehát szóval azért nagyon más tényleg, és ezt, tényleg az csak azt tudja, aki már ezt átélte, hogy tényleg nehéz így, de hát túl leszünk ezen is. De az elmúlt egy évben mind a mellett, hogy persze egy-két ilyen fellépés van, tudtatok ti bármit alkotni, dolgozni? Most nem tudom, hogy a Peti, te általában szoktál-e alkotni, vagy csak eljársz a különböző presszókba helyekre fellépni. Írsz mostanában dalokat? Írtál dalokat? Hát én képzeld el, hogy itt az elmúlt egy év alatt karantén dalból 20-on felüli dalom van, amit föltettem dalok négy fal közt hashtaggel a YouTube csatornámra különböző előadókkal. Tehát csináltunk a Tomival, Petivel, számt énekesnőkkel, Vince Lillával, tehát step zenekar. De ezek mondjuk azért sikerült, mert hogy volt rá idő? Vagy ezt igen, amúgy is kigurult nem, volna? Nem, ezek nem új dalok, ezek mind-mind feldolgozások. Ja, értem. Mind csak, van, ami csak egy szágítáros, van, ami a Michel otthon dobol, átküldi nekem a dobot, én összerakom otthon. Tehát a legkülönbözőbb dolgokat csináltunk. Egyrészt én annak vagyok a híve, hogy én az aktivitásban menekültem. Tehát, hogy amikor ez kiderült, hogy itt most nekem sok időm lesz, és ezt nem én akartam, hogy idejön, akkor legalább töltsem hasznosan, és akkor elkezdtem olyan dalokkal foglalkozni, váldizni dalokkal, egy énekesnővel, Jakubic Eszterrel, és egy csomó olyan dolog talált meg, hát képzeld, az elején megtaláltak óvodából, hogy zongorázzak föl gyerekdalokat a oktatáshoz. És mondtam, hogy miért ne, ez nem anyagi időnből kérdés. Ez ismerős volt, kedves volt, küldtem neki, iszonyatosan boldogok voltak, hogy kaptak ilyen. Szóval én azt gondolom, hogy ebből ki kell hozni azt, amit ki lehet hozni, és ebbe sok minden fér bele. Például a Steppel most elkezdtük újra fölvenni a régi dalokat, mert hogy van idő. De ti találkoztok? Tehát van személyes kontakt, vagy mindenki otthon dolgozik? Hát ez is. Tehát akinek megvan otthon a technikai feltétele, például a Norbinak, a gitárosunknak, ő otthon felveszi, küldi a sávokat és csinálom. De a basszusgitáros az odajön, följátsz a Laci, vagy a szaxis jön hozzám, fölvesszük. Mindig egy ember van ott, de találkozunk, igen. Az Irigy Hónagymirigy bír-e bármit alkotni ilyen? Elég sokan vagytok, tehát ha ti már találkoztok, akkor az... Hát azt kell, hogy mondjam, hogy elég, hogy mondjam, ilyen... Minek mondja, hogy mondják, ezt tartalmas volt ebből a szempontból az évünk, hiszen vagy négy klipet is csináltunk a tavalyi évben, és hát már tényleg inkább az volt a poén, hogy rákényszerültünk arra, hogy saját magunk forgattuk, saját magunk sminkeltük magunkat, és magunk jelmezeztünk, tehát egy négyen vettük föl például a Rácz Gergő Orsolyi Reni dalt, ezt a sportmackó lett nálunk, a eredeti az nem, most nem tudom mi a cím, mostantól, mindegy. Szóval, hogy tényleg ilyen annyira basicbe ment. Sportmackó. Szóval
Szóval, hát igen, és aztán mit tudom én, volt most legutóbb szilveszter este jelentettünk meg egy klipet a Csobot Adél, Istenes Bencének a dalát, pontosabban nem is az ő daluk, de ők énekelték. Szóval így azért dolgozgattunk, és még tervezünk, így most ugyanígy nyomjuk tovább. Tehát ugye mi még a, hivatalosan még készülünk a június 5-i koncertre, ami félő, hogy kezd el olvadni a remény, de hát ők... Na erről majd még beszélünk, hogy mi várható, hogy mire készültök, viszont voltak páran, akik azt írták, hogy ha már egyszer a Tomi a saját lemezéről énekelhetett dalt, akkor énekelje már egy saját dalt a Peti is, hogy, mert azt halljuk, hogy énekeled másoknak a dalát, hogy játszod, de hogy van-e neked olyan saját dalod, amit meg tudsz mutatni a nagy közösségnek, és hát biztos jó páran vannak, akik ismerik a te saját dalaidat. Igen, most egy olyan dalt szeretnék játszani, ami egyik szóló lemezemen jelent meg több mint 10 évvel ezelőtt, Dalok gyártya fényné című lemezen. Eredetileg egy duett volt Széles Izával, Végtelen a címe, és az előbb kicsit kérdezted, hogy hogy íródnak ezek a dalok. Ez például pont egy szakítás után egy lakásban ültem egyedül egy zongorával, és ez ott született ez a dal, mert ilyenkor az ember sokkal jobban túlcsordul érzelmileg, és nem feltétlenül szomorú nótát fog ebből írni, hanem én ebből általában oldódom a dalokban, oldódik az én szomorúságom és boldogságá konvertálódik. Milyen érdekes, hogy a legtöbb férfi, amikor egy szakítás után nem is hazamegy, hanem a presszóba, igen, a haverokkal, és ott szomorkodik, és aztán vidámság lesz a vége, a zenész meg hazamegy és alkot. És utána megy a presszóba, amikor kész van. Előadni. Az a baházi presszóba. Popper Péter énekel, aztán rövidesen folytatjuk a beszélgetést Csipos Tamással és Popper Péterrel az Abaházi Presszóban, a Retro Rádióban. Mennyi elhúzt virág, elbújt szilánk, a szívnek egy régen ejtett seb, épp úgy fáj. Ne is ébresz fel, jobb volt, úgyhogy távol voltál. Most bízom vokon, hát átlátsz majd, s nem hiszed, hogy tényleg így van. Hát mégiscsak hallod azt, mit elhallgattam, még nem, hogy véges az út, mit kaptam. Végtelen, és kell nekem. Láss, hogy mit megteszek, csak hogy mellettem itt maradj és otthon találj. Hagyj, hogy még jobb legyek, hogy jutass a jár. Mindent jóvá tegyek, hogy ma bíz bennem, éles úgy, hogy nincs félelem. És elhitt csak a jó, végtelen, végtelen. Aki voltam már más, de tényleg hibás, az oda, amit fellapozni többé nem vágysz. De ha nem félsz, egy új lapon egy új sort találsz. Bízom vakon, hát ha átlátsz, majd elhiszed, hogy tényleg így van. Hát mégiscsak hallod azt, mit elhallgattam, hogy véges az út, de mit ma tőled kaptam. Végtelen, és kell nekem. Addig engem figyelj, mindig légy jó közel, amíg rájössz, aki voltam már egy más ember. El ne hidd, hogy más is kell, el ne hidd, hogy most hagylak el. Láss, hogy mit megteszek, csak hogy mellettem itt maradj és otthon találj. Hadd, hogy még jobb legyek, hogy te jobb úton jár. Mindent jóvá teszek, hogy ma bíz bennem, éles úgy, hogy nincs vélelem. És elhitt csak a jó, végtelen. Végtelen, végtelen, végtelen.
végtelen. Ez az Abaházi Presszó Abaházi Csabával. A mai vendég Popper Péter és Sipos Tamás nőnapi különkiadásban élő zenével lepjük meg a hölgyeket nőnap alkalmából, ráadásul érzelmes, szerelmes dalokkal. Hát olyanokkal, amikről azt gondoljuk, hogy a nők szeretik. De hát azért azt tudjuk, hogy a nők nem csak a szerelmes dalokat szeretik, hanem volt már olyan kérés, hogy valaki beírta, hogy a Halál a Májra című dalt szívesen meghallgatná így nőnapra. Vannak piás csajunk, biztos, hogy hallgatok, aki megittak ezt azt. Igen, nagyon sok mindent írnak, nagyon sokan vannak. Azt nézem, hogy főleg a hölgyek írják meg, hogy nagyon szépen köszönik. Eleve a köszöntést, a gesztust, hogy kapnak élő zenét, a dalokat, amiket játszatok, mindenki véleménye azért nagyon jó. Talán egy-két férfi ír, egy Sipos Péter nevű írja, hogy hallgatlak titeket, csibészek, eddig jó, és hogy ne hozzunk rá szégyent. Kérdés, akkor mióta hallgat? Eddig jó. Tehát azt, hát azt szerintem akkor még nem hallottam, amikor róla beszéltünk. Igen, azt nem szerencsére, úgyhogy... Hát, hogy puszíjuk innen is, lent van Pécs mellett Vókányban, ha jól tudom, vagy Siklóson. Ja, jó, ott is alszik. Igen, ott alszanak van. De szerint ott is lehet fogni a retrót. Mindenhol, interneten meg aztán főleg. Hát a hanyosan még Teneriféről hallgatnak, ha még hallgatnak, úgyhogy puszi innen nekik. Úgyhogy... De ők ilyenkor nyaralnak? Ott élnek már 30 éve, úgyhogy ők akkor nyaralva élnek, igen. És hát itt láttam, itt beleolvastam, volt van, aki Floridából írt, mondta, hogy garázsparti, a két kutya fekszik az ágyon. Hát lehet, hogy csak a kutyák hallgatnak minket Floridába, de őnek is nagyon szívesen, hát a lánykutyák. Hál' Istennek sokan vagyunk, sokan hallgatnak minket, és nagyon sokan írnak, és bíztatok is mindenkit, hogy a Viberen, SMS-ben, telefonon, vagy a Retro Facebook oldalán szóljanak hozzá, kérjenek dalokat 0620-22-22-122. Nekem sem került el a figyelmemet, és biztos ti is olvassátok, ahogy így folyamatosan lapozgatjuk a különböző hozzászólásokat, hogy hát például Sosi barátom, aki Zoli írta, hogy a Zolikról se feledkezzünk meg. Ugye a Zoltánokat is nagy szeretettel köszöntjük, és itt szeretném tegnapra felköszönteni Sipos Tomit. Jaj, köszönöm szépen! Csoki nincs. Csoki nincs, viszont hát ez egy presszó, tehát bármit tudunk hinni. Valamit tudjuk meg, akkor egy édeset. Ki vezet? Hát a Peti vezet, úgyhogy, de én már nem iszom, mert megvan már 24 óra, hogy nem iszom egyáltalán, úgyhogy visszavonultam. De most csak a nőnap miatt. Most a nőnap miatt nem, majd holnaptól igen, de mindazonáltal nagyon szépen köszönöm, és mindig szokták tőlem kérdezni, hogy mikor tartom, én márciusban tartom, mert van decemberben is kettő. Akkor is. De azt mondani, hogy a születésnap utáni, nem? Vagy valahogy úgy szokták az. Hát jó, de mindig születésnap után vagyunk. Vagy valamelyik születésnap után, igen, tegnap is született valaki. De köszönöm szépen még egyszer. De egyébként tegnap tartottad, volt ünnepség? Én nem nagyon tartok névnapot egyébként, ha már nincs a témában vagyunk. Szóval igazából nem. Hát nem normális ünnepel. Vagy, hát ez egy milyen jó. Annyit ünnepelek én az életemben, hogy szerintem pont ezeket a napokat ki kell hagyni, mert előbb-utóbb rossz vége lesz. Van Zoltán ismerősötök? Van egy csomó. Hát jó, hát volt szegény Ambrus Zolika, igen, persze, ugye, de a zenekarban. De hát Zoliból nekem nagyon sok van személyzet. Nekünk van egy szakszofonosunk, Erdő Zoli, ezúton is üdvözlöm, és boldog névnapot kívánok neki is, fantasztikus muzsikus. És mit mesélnek, mit meséltek az Zolik, hogy hogy élik meg ezt a napot? Hogy tulajdonképpen elvették tőlük a nők a névnapjukat. Most olvastad egy jót, hogy Zoltán Erika is mondta, hogy hát egy darabig... Hát amíg reggeli műsort csináltam, minden nőnapkor felköszöntöttük Zoltán Erikát duplán. Hát akkor igen, hát akkor így van, akkor neki szerencsés ebben a szempontból. Hogy örülhet ennek a poénnak hát minden évben? Igen, gondolom, biztos megszok. Még nem hallott. Biztos nem hallott, igen, a kutya, úgyhogy hívjuk meg gyorsan. Szóval hát nem tudom, mert ez a Zoltán nap azért ilyenkor egy kicsit úgy feledésbe megy, de azért mi teszünk most róla, hogy emlékezzünk a Zolikról is. Egyébként van Zoltán nap is, másik alkalommal is, tehát nem csak egy Zoltán nap. Ja, igen, neked a bátyád Zoli. Az én bátyám is Zoli, igen. De nem, ő is március 8-án ünnepelte, tartotta, vagy tartja, nem tudom, hogy ő most ünnepli a névnap. Viszont nagyon sokan írnak mindenféle dalokat, és most Petihez írtak. De ezt mondd te, mert te látod, hogy én elolvastad. Én azt olvastam, hogy a Lesz-e még című dalt, ezt sokan kérték, úgyhogy... Hogy a Lesz-e még, lesz-e még. Igen, és úgy tűnik, hogy lesz. Úgy néz ki, lesz-e még, dal lesz, igen. De melyiket szeretnétek? Igen. Úgyhogy én azt gondoltam, hogy ha már ilyen sokan kérték, akkor azt eljátszanám. Ez egy step dal egyébként, egészen 88-ból múlik. Én azt gondolom, hogy soha az életben nem fogod tudni lemosni magadról a steppet. Örömmel játszod a step dalokat? Hát mindent el tudsz nem. Játszani? Minden dal eljátszható egy 100 zongorával?
Hát valószínű, nem próbáltam még az összeset eljátszani. Mm. Hát vannak dalok, nyilván a lassú dalok egyszerűbb falat, a gyorsabb dalok nehezebbek, de hát tekintve, hogy a Step is létező zenekar, tehát 6 éve játszunk rendszeresen, most volt épp egy felvételünk az A38 hajón, Aktár Koncert Plus-ban, úgyhogy a Step rendes zenekarral is játszunk, sőt itt a hajón 10-en voltunk a színpadon, vokalista, percussionös, tehát teljes bál volt a színpadon. Az előbb már mondtál neveket, de a régi csapatból kik vannak? Zsoldos még? Dedi van az alapító tagok közül velem karöltve, többiek azok mind így az évek során kerültek oda a zenekarba. Keszthelyi Laci basszusgitározik, ő szintén a Dedivel a Fenyő zenekarba játszik. Keszthelyi Laci, ő a basszusgitáros, Berecki Norbi gitározik, vele egyébként a Tomi zenekarába is együtt játszunk, igen, hiszen oda is elhívtuk egy nagyszerű zenész. Erdő Zoli, akinek ugye névnapja van, ő a szaxofonos. Isten éltesse. És hát ez az alap, ugye Zsoldos Dedit, akit említettem, igen, és én magam. Hát akkor legyen most egy Step dal. Én örülök, hogy előkerült, örülök, hogy a hallgatók még emlékeznek a Stepre. Egyébként azokra lehet emlékezni még ezekre a dolgokra, hogy született ez a dal például. Megvan neked ez emlékben? El lehet azt mesélni, hogy ki írta, ki hozta, hol hát, próbál szünetet, el, hogy... vagy hogyan? Nem is a Stepnek írtam, hanem Kis Gabinak, aki Berkes Gabi, meg Lulun, Berkes Oliver anyukája, ugye Dedinek volt az első felesége, és Gabinak írtam, és nem is ez volt a szövege, képzeld el, hanem Demién szöveg készült rá, és valamilyen oknál fogva nem tetszett az a szöveg annyira, és a Gabi végül nem indult el ezen a fesztiválon ezzel a dallal, aha, a dal megmaradt nekem. Ez a 88-as Interpol fesztiválra íródott? Igen, és akkor ez a dal ott maradt nekem, jött a Steplemez, a szöveg annyira nem tetszett. Hát szerintem ilyen se volt, hogy valaki egy Demién szöveget visszaadott, de ezúton is elnézést kérek, de aztán a Vall Attila írta meg végül ezt a Lesz-e még című dalt, és a második Step-lemezen jelent meg. Ezt most meghallgatjuk Popper Péter énekel, aztán beszélgetünk és zenélünk tovább itt a Retro Rádióban, az Abaházi Presszóban. Parancsolj! Az eső mossa az éjszakát, némán nézem az ablakát, a hideg szél arcomba vár, és vent már adják a lámpát. Csak azt nem mondta volna, menj és felejts el. Úgy fáj, hogy valaki mással alszik el, és ébred fel, lesz-e még úgy, mint rég. Csak egyesít, hagyd még, lesz-e még, lesz-e még, lesz-e még úgy, mint rég. Csak egyesíts, adj még, lesz-e még, lesz-e még. Oh, oh, di-di-di-di-di, ah, oh, oh, ah, oh. És én úgy távol áll, akár élet és halál, a kezében a választás, győzelem vagy pusztulás. Csak azt nem mondta volna, nem lesz folytatás, és mással sokkal jobb a szereposztás. Ez nem lehet hibás, lesz-e még úgy, mint rég. Csak egyesít, adj még, lesz-e még, lesz-e még, lesz-e még úgy, mint rég. Csak egyesít, adj még, lesz-e még, lesz-e még. Egy padon fekve álmodom, csak a hangodat hallom, rejteném, de nem tudom, a fáknak most megsúgom. Lesz-e még úgy, mint rég? Csak egyesíts, adj még, lesz-e még, lesz-e még, lesz-e még úgy, mint rég?
csak egyesíts, adj még, lesz-e még, lesz-e még. Oh, di-di-di-di-di. Ez az Abaházi Presszó Abaházi Csabával. A mai vendég... Popper Péter, Sipos Tamás, ez egy nőnapi különkiadás gyönyörű dalokkal, az imént ugye hallgatói kérésre egy step dal is szólt. Örülök, hogy még mindig emlékeznek a step dalokra, és annak is örülök, hogy ez elhangozhatott itt az Abaházi Presszóban. Viszont még valamikor a hírek előtt beszéltünk arról, egy fél mondattal Tomi említette, hogy az Irigy Hónamiri tulajdonképpen készül a június elejé nagy koncertre. Mit tudtok ti, hogy azt még nem kellett elhalasztani, tehát annak még tartva van az időpontja? Igazság szerint mi még bízunk benne, hogy talán történik itt valami csoda itt a világban, és valami lesz. Hát ha nem, akkor nagy valószínűséggel akkor döntenek az illetékesek ebben kapcsolatosan. Hát mi még reménykedünk, aztán majd meglátjuk. Most már azért eléggé kezdünk közeledni a dátumhoz, úgyhogy... De ti már próbáltok, készültök? Hogyne, persze, már dolgozunk, már közel egy éve dolgozunk ezen, tehát igazándiból most már úgy vagyunk, hogy majd, hogy nem holnap színpadra tudnánk állni szinte, kis túlzással, de azért dolgozunk, persze, hát mi abba bíztunk, és hát most nem gondoltuk volna, hogy pont egy fordított forgatókönyv lép életbe, hogy most rosszabb lett a helyzet, mi azt hittük, hogy innentől már csak jobb lesz, hát majd meglátjuk. Hát ez felfogás kérdése, most éppen azért van zárás, ugye, hogy aztán legyen, minél igen. Hamarabb lehessen nyitni. Bízom benne, hogy legyen így. Meglátjuk. Hogy így is lesz. Ja. Így van. Viszont az alkotásról is beszéltünk itt az elmúlt percekben, és én azt gondolom, hogy ezt a pandémia hozta ki, de elképzelhető, hogy amúgy is jött volna a Jattos duó, aztán trió. Ami egy olyan stílus, mulatos, amiben az Irigy Hornamír így azért néha belecsap, tehát hogy vannak olyan jellegű feldolgozások, nagy sikerrel, de ezt egyedül csinálod, ez egy szólóprodukció, ami viccből duó vagy trió a neve, vagy tényleg vannak mögötted? Természetesen viccből lett duó, ez csak a poén kedvéért. Volt is egy ilyen zenész mondás, hogy hát szép kis trió vagytok ti ketten, meg van egy pár ilyen, hogy ennek a duónak az az érdekesség, hogy hárman vagyunk. Szóval ez alapvetően egy tematikus zenei, hasonló zenei stílusra foglalkozó csatornát nézegettük a karantén alatt az egyik haveromnál, és akkor megvilágosodott, amikor egymás után 15 ilyen hasonló jellegű jött, és nem tudtunk különbséget tenni. Mondom, hogy ilyet kéne csinálni, ez nagy poén lenne. Föl is hívta a Petit, úgyhogy a Peti volt az Jattos egynek a zeneszerzője, de a kettőt is ő tudom, hogy na, most nagyon szégyenébe süllyed el a szék alá. Hogy Popper Peti ilyet is tud. Tehát. Hát ezt ő írta, hát, hogy is van, csak egy pillanatot, be lehet rakni egy picinkot? Hát most vicce, így, hát hogy így csak így. Felhangosítom a zongorát. Hát megyek, ebben a mikrofonban jó lesz? Vagy inkább most be, jó? Mindegy, amit akarsz. Mert megmondom, hogy kizengető jót tesznek, és nagy szeretettel küldeném ezt a dalt minden kedves hölgyrajongóknak, akiket igen nagyon magamnál is jobban szeretek. Andikának küldöm a sarokba, és megmondom őszintén az adottság alapján, nagyon komoly rádiókarrier előtt van még ő. Nem úgy, mint a mellett álló összhajúszemüveges fiatalember, aki már kifelé megy az erdőben. És megmondom őszintén, bármilyen jellegű összeget elfogadok, mondanám a Maxánnal, nagy szeretettel. És a dal pedig így szól, hogy elmesélem az életem, mekkora raj vagyok és jó nekem. Hát én vagyok a környék zsiványa, az éjszaka császárja. Várnak ére ám a bulikban, ha BMW ott figyel a garázsban, de 3:20 van az órában, tudjuk csinálni. Szerintem hagyjuk itt, hogy refrén még legyen. Ne, igen. Figyelj, taps! Köszönjük szépen! Köszönöm, speciálba küldöm minden hölgyrajongónak. Tudom, hogy milliós nagyságrendnek nem csak a határon innen, hanem még túl is, sőt, jelen pillanatban a Sputnik 17-es űrállomásra is nagy szeretettel küldöm. Én azt gondolom, hogy ennek főleg a duma a lényege, nem? Persze, tehát, hát az egy... Nem, a zongorázás. Egyébként nagyon jól játszottál. Visszajövök ide. Gondolom, hogy, hát igen, ez egy nagyon-nagyon komoly képzettséget igényel ez a dal. De tudod, az a durva és az az érdekes, hogy már nagyon sokszor hívtak így is fellépni, és már állítanak, vannak olyan rádiók, ahol konkrétan már kérik, hogy Jattos Tomitól szeretnél. Hát mi még nem nőttük fel idáig. Hát jó, mindegy, előbb-utóbb. Most ezek után most megfogja. Mindeset itt van nálunk a felvételbe hoztam.
Valahogy a szelektorban. Valahogy mégiscsak becsempésztétek, de majd letagadjuk. Beerektáljuk a szelektárba. Viszont az, hogy mondjuk te csinálod ezt a Jattos Tomi triót, azt neked meg kell beszélni az Illich Honamiri tagokkal, hogy haló, figyelj, most én hozok egy karaktert, de nem a zenekarnak hozom a karaktert, hanem én ezt saját szakállamra és saját zsebemre. Igen, ezt mondjuk én egyébként nem beszéltem meg, ez tök jó kérdés, mert nem beszéltem meg, mert én nem is gondoltam ezt komolyan, de aztán mivel pont akkor tájt kezdtem a saját lemezemet, ami viszonylag komoly hangvételű, így mondtam, inkább a mini oldalra. Na, ezek után aztán lehet bármilyen komoly. Igen, tehát nehéz így, szóval nehéz ebből a 30 évből így, nem is kell egyébként kilépni, és nem is akarok. Csak mondjuk, amikor így szólóban megyünk el, mert mint úgymond a saját műsoromat játsszuk, akkor azért ebben van humor is, meg van egy kis érzelem is, tehát nem csak hülyeség van benne, hanem van egy kis érzelmi része is. De abban nincs benne például a Jattos. De hogy ne, benne van. Az is benne. Amióta ez megszületett, azóta nem tudjuk ezt megúszni. Nem, ezt nem lehet, ez olyan, mint a Bon Jovinak a Living on a Prayer, hogy ezt egyszer, de már bocs, hogy a Bon Jovihoz hasonlítom magam ez a hozzám képes kutyaütőhöz, de... Szép hasonlat. Hogy a Bon Jovi Living on a Prayer olyan, mint a Jattos Tomi? Hát nem olyan, rosszabb. Sokkal rosszabb. Ez most is kiderült. Szerepben maradtál. Számomra kiderült. Hát szerintem lépjük. Na, de tényleg mit szól a zenekar? Hát nézd, szerintem most már örülnek, most már másfél milliólát tart a letöltésük, úgyhogy tudod, ez örülnek, hát nekik ebből semmi hasznuk. Dehogy nincs, hát ezt berakjuk majd lehet a Mirigy műsorban is meg. Most volt úgy, hogy azért hívtak a Mirigyet fel, hogy ha játszatok a Jattost, akkor jöttek a Mirigyet. Tehát van egy ilyen hozadéka is. Figyelj, ez tényleg egy poén, de nálunk a Mirigy egyébként mindig ez működött, ami ilyen nagyon izzadságmentes volt, és nagyon gyorsan kész lett, és ilyen nagyon hirtelen ötlettől vezérelt, azok lettek mindig a legjobban sikerült, mint ahogy ez esetben ez is ilyen nagyon beütött. Valamivel fel kell oldanunk ezt a feszültséget, amelyet most keletkezett. Igyunk valamit gyorsan. Hát nem, én arra gondoltam, hogy dallal. Jó, legyen egy kicsit komolyabb hangvétel. De most megint te énekelsz, mert hogy tőled. Azt kérik, hogy bármit csak énekelj, mondjuk én, ha hozzátehetem, csak ne a Jattosból. De bármit csak ne énekelj, tudod. Szóval, hogy ez pedig egy szintén egy feldolgozás dal, ami az én lemezemre is rákerült, és hát van persze szomorú aktuálitása is, mert közelmúltban ennek a csapatnak, az Azok a Fiúknak az énekese Szerdai Laci az önégi zenekarba költözött, úgyhogy szeretném egy kicsit neki is küldeni, meg kell természetesen a hölgyeknek, hiszen egy szép szerelmes dal. Lennék én. Aztán folytatjuk a beszélgetést Popper Péterrel, Sipos Tomival itt a Retro Rádióban, az Abaházi Presszóban. Száz lóerő repít hozzád, hogyha ébredsz, ott legyek, elmondod majd, mit álmodtál, és én mindent megteszek, leszek ablak, hogy lássuk a fény a világ. Hát nézd csak rajtam át, száz lóerő repít hozzád, ezer kanyar a szívbe vág, bármit kérhetsz, minden álmot folytatom, a gázra lépek, hiányzol nagyon. Lennék én visszatérő út, ami mindig lábaidhoz fut. Lennék én helyben forgó szél, ami mindig csak rólad mesél. Lennék én dal a hangoddal, lennék én kép az arcoddal, lennék én bármit álmodtál, csak lennék végre nálad már, bár csak nálad lennék már. Lennék, ha kell az Oscar-díj, vagy egy kopott óra szíj. Lennék a kábító szered, hogyha hozzád érhetek. Kicsi zseb, nagy a seb, ami gyógyulna már. Sose érjen fájdalom, és lennék elhajított kör. Én még azt is vállalom, bármit kérhetsz. Bármi álmot folytatom, a gázra lépek, szerelmes vagyok. Lennék én visszatérő út, ami mindig lábaidhoz fut. Lennék én helyben forgó szél, ami mindig csak rólad mesél. Álmodj még, száz lóerő repít hozzád.
szívembe vár. Álmodj még, százló erő repít hozzád. Még, még, ó. De kanyar a szívbe vár. Lennék én visszatérő út, ami mindig lábaidhoz fut. Lennék én bármit álmodtál, csak lennék végre nálad már. Köszönjük szépen! Ez az Abaházi Presszó Abaházi Csabával. A mai vendég... Popper Péter és Sipos Tomi. Egy pillanatra még visszatérnék a Jattos Tomi ja, Isten, trióhoz. Nem engedik. Látod, így csinálok valakiből óriás. Már nem tudom, hogy belőle nehéz. De nem tolom fel a hangerőt, hogy nem akarjuk, hogy újra előjöjjön. Jaj, de kár. Pedig nagyon nagy nem csak egy Csabikát. Ugye arról beszélgettünk, hogy az Irigy Hónaj Mirigy mit szól hozzá. Értem, hogy még profitál is belőle. De hát van neked másik zenekarod is, a Sing Sing. Igen, annek, na hát azt meg sem mertem kérdezni. Merőben más stílussal rendelkező csapat. Hát figyelj, megmondom őszintén, hogy a Halálomájra előtt lehet küldeni ezt a dal. Mondjuk a Halálomájra című dalnak van egy ilyen verziója is. Igen, azt tudom, akár be is lehet egyébként ezt játsszuk is a Petivel, például így a pontosan a hatos után. Igen, akkor feltolom. Ez mi? Ma éjjel egy hatalmas buli lesz, de valahogy így. Hát ájulás. De tudom, ez nektek volt egy emlékszem régen. De hozz piát. Hát ilyenek ilyen. Szóval ezt lehet így, ezt a végtelenség forszírozni, már nem kéne. Mindig van lejjebb, azt szoktam mondani. Igen, mindig tudunk szintet lépni, csak sajnos lefelé. Az a baj ezzel, hogy ez olyan, mint egy ilyen hagyományos házi buli, hogy az emberek először hozzák a jó zenéket, és ezt ismered, és egyre rövidebbek a zenék. Igen. 10 másodperc után most már. És a végén eljutunk oda, hogy jön a mulatós. De tudod, egyrészt ez is igaz, de én már azt azért megfigyeltem, hogy azért az emberek alapvetően szórakozni akarnak menni, főleg, hogy ha valaki olyan van a színpadon, mint én, tehát nem azt akarják, hogy én most ott megváltsam a világot különböző dolgokkal. Hát nem azt mondom, hogy nem csúszik el egy-két olyan dal is, mert azért elmegy, de azért alapvetően úgy akarnak eljönni onnan, hogy jól érezték magukat. És abban meg ugyanúgy beletartozik a mulatós, a rock és minden más egyéb. De egyébként igazad igen? van, hogy én játszom ugye a saját műsoromban Noah Jones-tól, Szécsi Pálon, Cserháti, Majkáig mindent, és a közös nevező az mindig a nézését meg a járását. Szóval, hogy azt nehéz megúszni egy bulin, és sajnos ez van, amit mindenki szeret. Szoktuk bántani, majdnem a fikázás szót használtam, de azt itt nem használhatom, magát a mulatós műfajt, mert sajnos, és ez igaz egyébként más műfajokra is, elég sok a kókler benne, de hogyha ez jól van előadva, autentikus előadókkal, nem ilyen bohócokkal. Most azért nincs igazad, akkor, kedves Csaba, mert a Magyarország első 3 helyezettjeim vagyok. Tehát akkor én azt gondolom, hogy magának a műfajnak van létjogosultsága, és tényleg ez van, amit most a Peti mondott, hogy ne lenne meg. Hogy ezt is lehet jól csinál, meg rosszul. Hogy bármilyen stílus szeret az ember, a végén az, hogyha közösen akarunk mulatni, akkor megtaláljuk a közös nevezőt. Meg hát nézd meg, hogy egy csomó buliba a öltönyben a nem tudom milyen brókerek, meg orvosok mulatósra zúznak. Tehát azt nem lehet ezt figyelmen kívül hagyni, meg eltagadni, hogy van ilyen. Van, abszolút igen. Itt az arányokat kéne megtalálni, hogy a többi is jogosultsághoz jusson. Drága hölgyek, amíg itt vagytok velünk, tehát hogy a Jattos Tomi trió alatt nem kapcsoltatok el, akkor én erre kíváncsi lennék, hogy az érzelmes dalok persze szívre találnak, meg megtalálják a női lelkeket. De hogy például, hogy egy ilyen buliban a csajok vevők-e például a mulatósra? Én arra nagyon kíváncsi lennék, hogy írjátok meg. Vagy azt lehet mondani erről? Mert én nagyon sokszor láttam, amikor akár bármilyen buli lerúgja a leányzó cipőjét, és már mennek be zúzni azonnal a táncparketre, megszól egy ilyen dal, míg szerencsétlen zenekar ott próbálkozik más dalokkal, és akkor ezek megjönnek, akkor már mennek is már mulatni be a csajok a fiúkkal együtt, persze. Még az is egy azért írják meg. Igen, még az is egy nagy kérdés, hogy a férfiak egészen addig, amíg a Jattos Tomi be nem érkezett, mit élveztek a mai műsorból? Hát figyelj, a Jattos Tomi a sztár vendég volt. Igen, már. Tehát, hogy csak hogy a hölgyek is értsék, hogy azért, tehát mi tudjuk, hogy ahol a nők vannak, ott vannak férfiak is. Tehát a férfiak azért járnak a fiúzenekar a koncertjeire, mert hogy ott vannak a nők. Így, ez igaz. Tehát, és tudjuk, hogy itt vannak most a férfiak, tehát nekik is kellett adnunk valamit. Hát így van, még egy kis ajándék is volt. Hát igen. De lehet, hogy a hölgyek is örültek. Azt írja valaki, lennék én Szerdahelyi László, azok a fiúk. De jó, nagyon köszönöm, nem volt jó napom ma, de ez most mosolycsalt az arcomra. Na, örülök neki, már megért akkor. Na,
azért van érték is, amit adunk. Tehát... Na, persze. Ezért mondtam, hogy Jattos az egy poén, úgyhogy senki ne vegye ezt túl komolyan, de azért ne felejtsék el ki a legnagyobb királya Jattos. Jó, megint Popper Peti jön, mit hallunk? Hát erről a dalról azt szoktam mondani, hogy szerintem ez a magyar legszebb szerelmi vallomás így a zenei repertoárban. Cserháti Zsuzsától Én leszek című dalt szeretném. Ennek a szövegét ki írta? Őszintén szóval nem tudom. Utána nézek. Kiguglizom. Utána nézek a Google-ban addig. Lehet ezzel persze vitatkozni, de ha neked ez a legszebb, akkor neked elhisszük. Köszönöm szépen. És az egy érdekes dolog, hogy ugye sokszor hallunk olyat, hogy hölgyek énekelnek eredetileg férfiaknak írt dalokat, fordítva ritkább. Igen, bár képzeld el, egyszer az én feldolgozásomat elküldtem egy ismerősömnek, és ő nem ismerte ezt a dalt, és azt mondta, hogy hallgatta a szövegét, hogy ezt majdnem biztos, hogy nő énekelte, mert olyan finomságok vannak a dalon belül, amit vallomásban csak egy nő képes olyan érzékenységgel kifejteni, no meg én ezek szerint. és ami még érdekes, hogy nagyon sok olyan női dal van, vagy női sláger van, aminek a szövegét viszont férfiak írták. Persze most már egyre több a női dalszövegíró, ugye régen csak Adam is Anna volt, igen. És aztán most már egyre többen vannak. Sőt, nekem ennek. Ugye Szabó Ágival írtam a legtöbb dalt, tehát igen. Nekem ő a... De hogy például a Cserhátinak is Horváth Attila is írt nagyon jó kis szövegeket. Na de akkor hallgassuk meg, Popper Péter énekel, és aztán még egy körre visszajövünk rövidesen, Sipos Tomival, Popper Péterrel, itt a Retro Rádióban, az Abaházi Presszóban. Ki rendbe hozza majd az életen, és meggyőz arról, hogy még szép lehet, ha úgy akarod. Én legyek, ki fölne hoz egy darab kékeget, kiét a régi rosszat eldobod, ha gondolod. Én leszek, ki fogja majd a két kezed, ki téged jó felé vezet, ha engeded. Nélküled számomra sincs értelme semminek, akart, hogy én legyek a mindenem, és én leszek. Én leszek, ki rendbe hozza majd az életem, és meggyőz arról, hogy még szép lehet, ahogy akarod. Én legyek, ki fölne hoz egy darab kékeget, kiét a régi rosszat eldobod, ha gondolod. Én leszek, ki fogja majd a két kezed, egy jó felé vezet, ha engeded. Nélküled számomra sincs értelme semminek, akart, hogy én legyek a mindenem, és én leszel. Na-na-na. Na-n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 a. Nélküled
számomra sincs értelme semmi. Ez az Abaházi Presszó Abaházi Csabával. A mai vendég Popper Péter és Sipos Tamás. Hihetetlen, hogy elrepült ez a két órát, még 10 percünk van, de egy nőnapi különkiadást hallgathatnak, hát főleg a hölgyek, de hát természetesen, ahogy azt mondtuk egész nap, a férfiakat is vártuk, és reméljük, hogy itt vannak velünk. Egyébként nagyon sokan írnak. Zita azt írja, hogy csak azért várom az éjszakai műszakot, hogy hallgassam a műsorotokat. Köszönöm szépen, hogy csak azért vállalta be ezt az éjszakai műszakot. Ez után is köszönjük. Nagyon szép. Már ez lehet, hogy a Csabinak. Ez szerintem neked nem? Szól kivételesen. De azt mondta, hogy most ezentúl, hogyha megint jövünk, akkor megint éjszakás lesz. Akartok jönni minden nap? Hát nem minden nap, de egy hétre. Ennyire ráértek? Lehetne. Hát most heti egyet be tudunk vállalni. És 2026-ig. Egy heti egyet be tudunk. Ja, hogy ez a két hét, ami majd 2020-ban ér véget. Elég hosszú hétvége lesz. Hosszú hét lesz ez. Látjuk ám egyébként azokat az üzeneteket, amiben azt írják a kedves hallgatók, hogy ha már egyszer itt van mind a két Sing Sing énekes, az egykori és a jelenlegi, akkor miért nem éneklünk valamit a Sing Sing-től? Ilyen galácsákat kérnek, mi? És hogy esetleg a Popper Péter tud-e bármit játszani a Sing Sing-től, tehát a Sing Sing egy kemény rockzenekar, hát sajnos a Peti nem tud, úgyhogy visszhal. Köszönjük, ezzel megbeszéltük, hogy letorzítjuk a billentyűt. Igen. Hát voltak a Sing Sing-nek, vagy hát vannak a Sing Sing-nek olyan érzelmes dalai, amik szintén könnyebben jutottak el a női szívekhez, mint mondjuk a kemény rockdalok. De mi most direkt nem egy olyat választottunk, ami mondjuk a szerelmes dalok közül való, a Soha ne engedj el, vagy a Mindig, hanem egy olyat, ami reményt ad. Mert azt gondolom, hogy ez a jelenlegi helyzet, az mindenki számára nehézségekkel teli. Én tegnap mondtam is a Kívánság műsorban, hogy egy valamire számíthat a kedves hallgató, hogy a retro rádió műsorai ugyanúgy készülnek, mint eddig, tehát ugyanabban a minőségben és ugyanabban az időben, tehát semmit nem fogunk változtatni, és hát a zenéinkkel megpróbáljuk tartani a lelket az emberekben, és ez ugyanoda, tehát oda-vissza működik, hogy közben bennünk meg a hallgatók tartják a lelket, de van a Sing Singnek egy dala, na valamiben hinni kell, ami azt gondolom, hogy most nagyon passzol ide. Igen. Hát csak az a kérdés, hogy ezt a Peti el tudja játszani. Tudjuk ezt, Petikem? Hát megpróbálom. Okos gébe vagyunk. Jó, viszont ha már így alakult, sokszor volt már olyan, hogy jöttek zenészek és élőben zenéltek, és mindig felmerült a kérdés, hogy én esetleg énekelek-e. Én eddig nem akartam beleszólni, mert más művészetében nem ugatok bele, ez viszont szorosan kötődik hozzám ez a dal, ezt mind a mai napig én is éneklem, nagyon szeretem, meg ráadásul én is írtam. Meg hát te is írtad, ja, nem különben. Így aztán ebben most bele fogok folyni, de bekapcsoljuk a kamerákat, jó? Tehát most megint nem csak a rádióban lehet minket hallgatni, hanem a Retro Rádió Facebook oldalán is. Köszöntünk mindenkit. Miért eddig nem voltam megfésülve? Nem tudom. Este 10-kor már mindegy, mi? Felveszek egy bukót. Némi magyarázatra szorul, hogy akik most látnak minket, hogy például a Popper Péter előtt miért van kettő mikrofon, meg a Sipos Tomi kezében is van egy mikrofon, meg előtte is van egy mikrofon. Hát itt más mikrofonba beszéltek, és más mikrofonba énekeltek. Amikor énekeltek, akkor van rajta mindenféle effekt, zengető, hogy egyáltalán jó legyen, hallod, az ének élő, a vaker meg plébek. Ja, igen, amit beszélünk, az nem most történik, igen. Azt felvettük előre, ja. És az ének meg hát eljátszuk. Rohangálós mikrofonban futkosos mikrofonban énekel a Tomi. Szóval igazából ennyi, én nagyon szépen köszönöm, hogy elvállaltátok ezt az estét, hogy volt erre időtök, vagy írunk egy igazolást, hogy itt voltatok, ha hazafelé megállít a rendőr, azt akkor mindenki reméljük, hallgatják. Dolgoztatok, még hogy a gázsit nem is kaptatok érte. Hát igen, de majd egyszer ez is eljön, ez az idő. Igen. Ha előre nem szóltatok, utólag már. Ha majd elvisszük itt a bocskornak ez a keverőpultja, ezt elvisszük azon. Azt ne vidd el, mert akkor mérges lesz a bocskor. Összeomlik a reggeli műsor. Hát azért anélkül is megvannak. Anélkül is összeomlik. Anélkül is megvannak. Ja, bocs. Engem fognak hátsó billenteni ezekért a mondatokért, ne viccelj már. Vicceltem csak. Szóval ezúton kívánunk még egyszer a hölgyeknek nagyon-nagyon boldog nőnapot, mindenkinek, aki nemzetközi nőnek hiszi magát, vagy érzi magát, hiszen ki is derült, hogy nemzetközi a műsorunk Floridától Svájcig mindenki. Így van. Néztek és hallgattak minket. Jó, hát akkor búcsúzunk a Valamiben hinni kell című dallal. Rövidesen 10 órakor érkezik majd Várkonyi Attila a programajánlóval, 11-kor Éjjelmesék Vas Majával. Holnap reggel újra bocskorék ébresztenek mindenkit. Most megígérjük, hogy semmit nem viszünk el a stúdióból, tehát a megszokott minőséget kapják. Max a jó hangulatot. Holnap este pedig újra találkozhatunk itt az Abaházi Presszóban. Meződi József, az apostol frontembere lesz majd a vendégem.
Fater. Na tessék, valamiben hinni kell, ez a mai nőnapi különkiadás záró dala. Tessék! Úgy érzed, ennyi volt, nem bírod tovább. Hajtottál évekig, de belefáradtál. Összedőlt minden, mint egy ócska kártya vár. Nem maradt más. Csak elveszett álmok, miket évekig kerestél. Újra kezdted százszor, de mindig vesztettél. Folytatni nincs erőd. Úgy érzed, nincs jövőd. Fel. Van még időd, valamiben hinni kell. Próbáld meg újra, próbáld meg másképp. Valamiben hinni kell. Próbáld meg még egyszer, ha remény soha ne add fel. Lehajtott fejjel a szakadék szélén állsz. A fájó érzések vadul törnek rád. Szabadság szárnyait ne tépd le magadról. Drága az életed, ne dobd el magadtól. Hidd el, hogy van erő. Hidd el, hogy van jövőd. Nem adhatod fel, van még időd. Valamiben hinni kell. Valamiben hinni kell. Próbáld meg még egyszer, a remény soha ne add fel. Valamiben hinni kell. Próbáld meg újra, próbáld meg másképp. Valamiben hinni kell. Próbáld meg még egyszer, a remény soha ne add fel. Valamiben hinni kell. Hinned kell. Különleges vendégek, baráti beszélgetések, ahol ön is asztaltárs. Abaházi Presszó hétfőtől csütörtökig este 8-tól 10-ig a Retro Rádióban, ahol minden idők legnagyobb retrós lágerei szólnak. Retro.